Sziasztok! A mai videóban a nyulak álvemhességéről lesz szó. Ugye többen is kérdeztétek, hogy mi ez az álvemhesség, miért alakul ki, illetve miért okoz ennyi sok bosszúságot nagyon sok nyulásznak. Megpróbálok a legjobb tudásom szerint válaszolni rá, de mielőtt belekezdünk a videóba, szeretném elmondani, ha új vagy a csatornámon, köszönöm, hogy itt vagy. Én Beregszászi nyúltenyésztő vagyok, 2007 óta foglalkozok nyulakkal, és 2015 óta tenyésztem is őket. Fontos tudni, hogy 2024 márciusától elkezdtem fűrjekkel is foglalkozni, japán és texasi fűrjekkel, ezzel kapcsolatos videókat találsz szintén a csatornámon. 30 darabbal indultam, jelenleg egy 200 darabos állományom van a fűrjekből, és már állítok elő marinált tojást, bükkfánfüstöltet, és még egy csomó minden mást. Természetesen a nyúltenyésztést nem hagytam abba, ugyanúgy szerepel az étlapon füstölt nyúl, nyúlkolbász, és még egy csomó finom ingyenségek. Ezeket mind saját magam készítem elő, és a videóimban feltüntetett nyulászatban termelem hozzá az alapanyagot. Évente átlagosan 600-800 darab nyúl kerül ki a nyulászatomból, ezeknek egy jelentős része tenyésznyúlként végzi, a maradék pedig vágói húsba megy természetesen. De igen, iratkozz fel a csatornámra kérlek, ha tetszik, amit látsz és hallasz, illetve szeretném megköszönni azokat, akik a tagságukkal is támogatják egy kávé árával ezeket a videóknak az elkészítését, ez nagy segítség nekem, köszönöm szépen mindenkinek, hogy ennyit is szán rám az idejéből és az anyagiakból, és ha nincs rá keret, semmi baj, kérlek, akkor egy lájkot, egy hozzászólást írjál, hiszen mindenképpen a Facebook előtérbe helyezi a videót abban az esetben, hogyha több hozzászólás van, és több válasz van a videó alatt, hiszen akkor az algoritmus több embernek fogja felajánlani. De beszéljünk az álvemhességről. Mi is az az álvemhesség? És most megfordítom a kamerát, és mutatok nektek egy tipírták példát, hiszen én is tudok ilyennel szolgálni. Nézzétek meg! Pillanat. Próbálom feloldani, megvan. Jó, és most látható is. Látjátok, itt egy tipírták nyúl, ami bár nem álvemhes, ez most konkrétan, mert látszik a hasán, de mindjárt mutatok egy másikat, ami viszont igen. Látszik a hasán, hogy ugye ő már nem sokára fialni fog. Sokszor összekeverik a előre megrakott fészket az álvemhességgel, éppen ezért nagyon fontos elsődlegesen az, hogy ezt ki tud szűrni. Kell vezetned egy táblázatot abból, hogy mikor bakoltattál, mikor tetted a nőstényt a bakhoz, és mikorára várható a fialás. Úgy igazából már 2 héttel a fialás előtt vannak nőstények, sőt, amelyik már az első hét után, hogy bepárzott és érzi magába a kis nyulakat, elkezd fészket rakni, ahogy ez szintén megtette. Sőt, nem csak fészket rak, hanem ki is tépi a szőrét. Itt egy másik nyulam, ami, hogyha megnézzük, megmutatom nektek, szintén előkészítette a fészket. Látjátok? Ő is már nem sokára fialni fog, egy hét van még hátra, de még szőrt nem tépett. Mind a két nyúl német óriással volt pároztatva, ugyanis szeretnék létrehozni egy saját XXL-es vonalat. Ugye van fehér német óriásom ehhez, és ezért is pároztattam őket, és kíváncsian várom az utódok születését, mert hogy igazából eddig még nem próbálkoztam fajtatiszta pannont és fajtatiszta német óriást párosítani ebbe a formában, hiszen tudom azt, hogy akkor el fogja veszíteni valamelyik jó tulajdonságát a nyúl, de viszont éppen ezért van a szelekció, és ezért van a tenyésztésnek a folyamata, de erről majd később egy videóban fogok még beszélni, amikor majd meglátjátok, hogy ettől függetlenül ki lehet tenyészteni az XXL-es vonalat. De menjünk tovább az álvemhesség kapcsán. Tehát álvemhesség. Mikor alakul ki? Az álvemhesség kialakulhat már, hogy igazából ivar életkortól megkezdve bármikor. Tehát amikor egy nyúl eléri az ivar életkort, bármikor tud szőrt tépni, és bármikor tud úgy viselkedni zavartan, mint akinek ott fejlődnek benne a kicsi nyulak. Ezt hormonális zavar idézi elő,
Sok esetben közrejátszik a baknak is a szerepe. Például egy olvasó, és egy néző, bocsánat, írta az egyik videó alá, hogy ő már, és az ő adta meg a végső lökést, hogy ezt a videót elkészítsem, hogy ő már körülbelül kétszer is berakta a nőstényt, fiatal nőstényt a bakhoz. Mind a kétszer bakoltatás után gyönyörűen fészket rakott rá 20 napra, gyönyörűen szőrt tépett, de viszont nem volt egyszer sem utód. Amikor a nyulakba beindul ez a hormonális változás, amit a bak is, mint említettem, előidézhet, akkor ez bármikor megtörténhet. Figyelni kell arra, éppen ezért érdemes több bakot is tartani. Figyelni kell arra, hogy ez lehet rövidebb lefolyású is, ez a fajta ávemhesség, ami azt jelenti, hogy lehet mondjuk egy ilyen 3 napos, de akár egy 2-3 hetes is. És hogyha nem tartjuk nyilván, például egy Excel táblázatba, vagy bármilyen noteszbe, attól, hogy kinek mennyi nyula van, hogy melyik nyulat mikor, melyik bakkal pároztattuk, vagy csak egy bakunk van például a nyulászatunkban, mindig kell egy tartalékbaknak lenni, tehát ne sajnáljátok annak a tartási költségét, akkor úgy igazából kellemetlen helyzetbe kerülhetünk, mert az ávemhesség miatt egyszerűen alig lesz szaporulatunk még a szupernyulaknál is. Tehát látjátok, a pannonnál is ez kialakulhat, de azt tapasztaltam, hogy nagyon-nagyon ritkán. Illetve nekem van egy olyan jó szokásom, vagy nem tudom minek nevezzem, amit nektek is javaslok mindenképp, mégpedig az, hogy mikor megvolt a pároztatás, és legalább megvolt 2-3-szor, akkor mindenképpen tegyétek be 3 nap múlva újra a bakhoz a nőstényt. Itt újra elfordítom a kamerát. Van egy ilyen képernyő zár ezen, ezt fel kell oldanom, hogy lássam is, hogy ti mit fogtok látni. Nos, tehát ávemhességet úgy tudjuk megelőzni elsődlegesen, hogy legyen legalább 2 bakunk és jó minőségű. Másik dolog, hogy a nyulakat megfelelő étrenddel étkeztessük, tehát kiegyensúlyozott legyen az étrendje, és a harmadik, hogy amennyire lehet, akkor amikor van a pároztatási időszakunk, akkor mindenképpen bepárzott a nyúl, 3 napra rá tegyük be újra. Tehát, és ha újra bepárzik, akkor 3 nap múlva újra ismételjük meg. De ha 3 nap múlva nem is engedi magát, és ad ki vinnyogó hangot, még egy 7 múlva tegyük be újra. Nem fog kárt tenni a bak a nyúlba, még az anyanyúlba se. Nekem volt olyan, hogy 1 vagy 2 nyúlnál összekevertem a felírásokat, hiszen csak azt tud hibázni, aki csinál is valamit, ugye? Hiába vezettem az Excel táblázatot. És azt a nyulat, amit már vártam, hogy lefialjon, rosszul írtam fel a dátumát, és már vagy 3 nap eltelt, nem fialt le. Ezért betettem a bakhoz, bár nagyon kövérnek tűnt, és úgy tűnt, mintha hasas lenne, de hát tudtam, hogy tudnak ők is akár elhízottan is ilyet produkálni. És érdekes módon, mikor betettem a bakhoz, másnap reggelre lefialt. Hát csodálkoztam is, de aztán rájöttem, hogy én rontottam el, úgyhogy ezen ne lepődjetek meg. Megelőzni a ávemhességet úgy igazából, akármit olvastam a szakirodalomba utána, nem tudod. Inkább szelekció folytán, tehát vannak nyulak, amelyek, vagy vannak ágak, amelyek hajlamosabbak arra, hogy álterhesek legyenek, ávemhesek legyenek, és ha azt látod, hogy egy nyulad álvemhes lesz, és egy évben ezt megcsinálja veled 2-szer, akkor az még akár szervi problémára is utalhat. Például, és sőt, úgy igazából sok esetben szervi probléma is lehet belőle, tehát már csak az álvemhességből, mert a nyulaknál van egy olyan, hogy annyira beleéli magát, hogy ő most vemhes, hogy akár képes azt is, hogy beduzzadnak majd a tőgyei, és tejtermelés indul, de mivel nem lesz kis nyúl, ami majd onnan kiszívja, így a tej be fog gyulladni a tőgyébe. Sőt, méh problémák, méh nyakrákja is lehet ettől a nyúlnak, és soha többet nem fog tudni fialni. Tehát ez egy olyan probléma, amit hogyha egy nyulat 2-szer is megcsinál, akkor az javasolt, hogy azt a anyanyulat vont ki a tenyésztésedből. Én minden esetre ezt csinálom, amíg anyanyúl egyszer ezt megteszi, azt feljegyzem,
Következő alkalommal, ha újra nem fial le, még egyszer megteszi, ha azelőtt többször jól fialt, akkor is kivonom a tenyésztésből, hiszen ő akkor nekem csak ráfizetés. Mert ha kiszámoljátok, hogy most igazából, amikor tartasz egy nyulat, úgy, hogy közben nem fial utódokat, tehát itt egy nőstényről beszélek, akkor úgy igazából miért is étessük? Ha megfelelő súlyban van, akkor célszerű levágni. Tehát nagyon-nagyon ritka az az eset, hogyha olyan hiányod van, hogy nincs pénzed esetleg egy újabb nyúlra, vagy nem tudsz honnan bekeríteni, vagy nincs időd utána járni, akkor oké, hogy még azt egy kis időt, de ne sajnáljuk a tenyésznyulakat cserélgetni, ne sajnáljuk levágni a nyulakat. Én ezt is megtanultam, tehát amikor akármilyen szép bakod van, már nem úgy jön tőle az utódok, vagy akármilyen szép nőstényed van, de nem úgy fial, ahogy kellene. Egy-két, de maximum 2 esélyt adok neki. Ha nagyon-nagyon ritka vérvonal, és szükségem lenne a vérvonalára, akkor 3 esélyt, sőt itt volt egy bak, ahol most ilyen kicsik vannak. Majdnem, gyerekek, majdnem egy évet vártam vele. Itt ebbe a szekcióba volt, egy nagyon különleges vérvonalból volt, és szükségem lett volna erre a vérvonalra. Nagyon szép bak volt, gyönyörű volt, és ahányszor tettem hozzá nőstényt, a nőstény már szinte aláfeküdt, akkor se, nem tudta egyszerűen megugrani. Úgyhogy saját hibámból tanulva ti ezt ne kövessétek el, vágjátok nyakon, legyen egy finom kolbász, vagy bográcsos belőle bármi. Következő videóban azokat a kérdéseket fogom megválaszolni, már van 7 ilyen kérdés, ami eddig összegyűlt, amit ti tettetek fel a különböző videók alatt. És még üzenem annak a kedves nézőnek, aki a fűrjes videó alá írta, úgyhogy ezt a kérdést most rögtön megválaszolom, mert érdekelte őt, ezért kétszer is feltette ezt a kérdést már nekem, és elnézést, hogyha nem jól válaszoltam meg számára az előző fűrjes videóba. Az volt a kérdése, hogy miért váltottam a fűrjeknél gyári ketrecre. Miért nem maradtam meg a fahagyományos ketrecnél? Az én szemszögömből ennek több oka volt. Az egyik az, hogy már építettem faketrecet, ugye, amit meg is mutattam, a tyúkolba volt. Ezek a faketrecek, ugye, mivel a tyúkolba volt, nagyon jól működtek egy darabig, aztán elkezdtek benne hullani a fűrjek. Ez az egyik. A másik, hogy rendszeresen ezeket a ketreceket, mivel félig önpontyantós volt, de csak félig, ezért takarítani kellett, és hát nem volt egyszerű a takarítása, hiszen ott voltak benne a fűrjek. Úgyhogy mindig a ketrecet ki kellett pakolni, és ahhoz, hogy ne halmozódjon fel a fűrkaki, ezért legalább hetente egyszer-kétszer is volt, úgyhogy ki kellett takarítani. Újra beforgácsolni, és a többi, illetve a tojás összeszedés. Tehát az igazság az, hogy még akkor nem csináltam meg olyanra a faketrecet, hogy olyan tojás kigurulós legyen, vagy hogy önitató-rendszer legyen, mindig ilyen itató, mint a csirkéknek is, valamit körbe tudnak, abba tettem bele nekik vizet, amit sokszor kipancsoltak, belepiszkoltak, és még sorolhatnám. És amikor megláttam ezt a gyári ketrecet, kiszámoltam, és nagyon jó volt a számítás, mikor kipróbára megvettem az első 4 szinteset, hogy mennyit kell vele foglalkoznom. Az előző videóban már elmondtam, hogy naponta egyszer feltöltöm az itatást, naponta egyszer, max. 2-szer, reggel és este teletöltöm az etetőedényeket, átlagosan 25-30 fűr fér bele simán egy szintbe, tehát egy 4 szintesbe 120 fűrjet tudok tárolni egyszerre egy 2 négyzetméteren, vagy 1,5 négyzetméteren. Oda viszem a ketrecet, mivel nagyon könnyű és fém, ahova akarom. Megfelelő levegőztetés biztosít a számára. Tálcák, masszív tálcák vannak alatta gyárilag, ami azt jelenti, hogy egy kihúzás, tehát ha 30 fűr is van, hetente 2-szer kihúztam a tálcát, egy kőműves kanállal kikapartam belőle a fűrtrutyit, visszatettem, és tiszta az egész. Tehát úgy igazából rengeteg időt takarítottam meg vele. Arról nem beszél, hogy higiéniai szempontból sokkal jobb a tojófűrjeknek, és a tojás is gyönyörűen kigurul mindig. Tehát rengeteg időt és energiát spóroltam meg vele. Igen, egyszeri befektetésnek kellemetlen volt, mert ugye 25 000 forint egy ilyen ketrecnek szintje, viszont hosszú távon megéri, és kiszámoltam, ha most újra rendelek fát,
újra rendelek, tehát faanyagot, utána járok ezeknek az itatórendszereknek, azt megkeresem, rendelek és a többi, és mire összeállítom, amire szintén idő kell, úgy igazából majdnem ott vagyok, mintha megvettem volna a gyárit. És arról nem beszél, hogy jelenleg itt nálunk háború van, férfiaknak mászkálni igencsak nehéz, főleg amikor jönnek különböző sorozó helyekről, biztos láttatok erről videót Odesszából, vagy össze-vissza jönnek ilyen sorozóbiztosok, és úgy igazából sokukat nem érdekel, hogy neked milyen papírod van. Ha az ő számukra ez nem megfelelő, egyszerűen visznek a frontra. Úgyhogy úgy igazából ezért is egyszerűbb így megoldani. Jó? Köszönöm akkor a figyelmeteket, ha tetszett a videó, akkor nyomj egy lájkot, és oszd meg a saját Facebook oldalonon akár, iratkozz fel a csatornámra, megköszönöm minden feliratkozást, illetve hogyha külön megtisztelsz azzal, hogy támogatod a munkámat, akkor választhatsz több lehetőség közül egy fél kávé árától egy teljes kávé áráig, úgyhogy nézzétek továbbra is, és köszönöm a figyelmeteket, további szép napot nektek, sziasztok!